Támogatónk a Modell és Hobby, a Modell Autóbázis. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Sziasztok, újra itt vagyunk, eltelt egy hét újabb, hát nem mondanám azt, hogy remek autóval, de hát autóval készültünk, nem lehet mindig kaviár, ahogy mondták ezt régen. Hoztunk egy Hyundai Tucsont és egy Mazda CX-5-öt, mind a kettő a legújabb változat. Megpróbáljuk összehasonlítani ezeket az SUV autókat, méghozzá úgy, hogy az egyik benzines, a másik pedig dízel. Jánosom, a Tucsonnal fogunk kezdeni, hozzád fordulok, tesztautó, 1.7-es dízel, 150 lóerővel és automata váltóval. Dupla kukkangos automata. Dupla? Nagyon fontos szerintem, hogy dupla. Olyan gyorsan fog váltani, hogy... Viszont téli gumi van rajta, hiszen jó idő van. Igen. Igazából szerintem az a jó ebben, hogy a méretosztás stimmel, és szerintem most ugye főleg, hogy a turbodízeleknek a szerepkörét ugye már el is vitatják. Na most mi megmondjuk, hogy versenypályára melyik a jobb, semmi értelme. Egyébként szerintem csak futómű fog felkészült, azt tudom, úgyhogy tudom majd mondani ilyen konkurens időket, de nagyjából minden ugyanolyan meg. Hát is fordulnék akkor. Igen, barátomhoz mit tudunk? Gyakorlatilag azt tudjuk, hogy eddig majdnem bármivel mentünk, 53-4 volt. A múltunkban meglepően sok szabadidő autó volt fellelhető, szinte még mi is csodálkoztunk, mennyi ilyen modellel teljesítettük a kört. Ez egy kerekes? Igen. A Mazda CX-3-as a kellemes kis autó volt, és nagyon lendületesen lehetett vele menni. Sőt, még a hátulját is mozgatta a kanyarokban. Sajnos azonban a hátsó egyenes nagy ellenfele volt, hiszen a gyenge motor gátat szabott a jó eredménynek. Szerintem az egyenesben nem fog meglepődni a térugráson. Nem megy ez jó, az egyenesben kicsit lassú, de nem mozog ez annyira rosszul. Ott ugratgat. Hát ott ugratgat. Nyilván nem a versenypályára termett, így a kikapcsolhatatlan menetstabilizáló rendszerek miatt túl kényelmes volt az utazás, és sokáig tartott. Az érdekessége volt, hogy a két fiú kevesebb mint 4 századmásodperc különbséggel végzett, azaz azt mondhatjuk, hogy kiautózták a modellt. A 190 lovas 2 literes dízelmotorral szerelt X3-as BMW elég keményen odacsapott. Egyáltalán nem érezni a mozgásán azt, hogy ez egy SUV autó. 52-166-os idővel végzett Jánosunk, míg Csabi is csak 1 másodperccel ment lassabban. A Hyundai Santa Fe nagyobb méretével kicsit küzdöttek a srácok még 2013-ban, azonban az 53-624-es idő és a két pilóta közötti 300 másodperc különbség is mutatja, hogy ez a modell sem lóg ki az SUV-k közül. 53-535, 52-166, 50 micsoda? 53-411? 53-419, csak F-et, amire ideértem, mert hosszú az agyam. Tehát igazából van egy target időn. Van egy stopperünk, ami beragadt 53-4-en. Mentünk az előző generációs CX-5-tel mentünk, CX-3-mal mentünk, Santa Fe-val. Ugye mi az egyen nagyobb. Igen, tehát gyakorlatilag a 53 közepe az, ami egy referenciaidő. Mit vársz egyébként ettől? Hát én egy 53-4 környékére gondolok így elsőre. De egyébként ugye a CX-5-öt, az elődjét ismerem. Én azt nagyon szeretem, azt az autót, annak nagyon jó a futóműve, viszont az utóbbi időben a Hyundai meg a Kia páros is szerintem szuper autókat gyárt, tehát ár-értékarányban, sőt vezetési élményben is azért nagyon jó a kis autók. Kíváncsi vagyok, őszintén kíváncsi vagyok, hogy itt kezelhetőségre melyik fog jobban menni, melyik fog jobban tetszeni. Félek tőle, hogy megint ilyen elektronikai háborúba fogunk bele keveredni. Amikor kapcsol vissza ismét. Igen. Nagyon lassan jön szerintem, ami technikai problémája van ennek a fiúnak. Nem kapcsol ki az SP. Azért, mert éreztük, hogy csak egyenesbe tudtál gázt adni. Igen. Most már az RS mód se kapcsol be. Ajjaj. Azért mondom, hogy ez már kiszámíthatatlan. Na most bekapcsolt az RS mód, mert felváltott izére. De most megmaradt az RS, úgyhogy addig mennyi, amíg tudsz. Figyelj most, ne szedd szét. Játsszuk le, ki kezdi a Tucsont. Nagyon jó, hogy nyisd a kezed valamit. De nem most. Most megint zárd be, figyelj. Igen, jó. És most megint zavard be a zárat.
De most csaltam, mert figyeltem, hogy mozog a keze. Várjál. Játszatok már normálisan! Na, Hát most egyen hamarabb, de mindegy. mindegy. Akkor is menjek, egyel hamarabb menjek. Ne, ezekkel szerintem... Gyakorlatilag majdnem Jó, nincs megyek, értem Igen, itt a nem tudsz mit célzást. melegíteni a téli gumit. Igen. Csak szólnék, elvileg mindent ki lehet kapcsolni, csak Na, mondom. ne dumálj, hanem haladjad, a ráztottat nyomjad. Igazániból a Laptime műsor életében még nem volt ilyen egyszerű jármű, most van. A mi életünkben már marha sok volt ilyenből. Ez nyilvánvalóan egy picit unalmasabb, de azért ebből is meg tudjuk ítélni, hogy a mozgásából hogy mit várunk tőle, meg egyébként azt, hogy mennyire dülöngél. És pont azt látom az első két kanyarból, hogy annyira nem vészesen dülöngél. Igen, azért ezeknek az autóknak már nagyon jó a futómű. Nagyon, az igazság. azt egyik a legjobb. Igen. Ezt mondtam a legelején is, és szerintem csak futómű fog dönteni, nem a motor. Tehát szerintem az, hogy a kettő feles mennyi lehet, 170-180 ló, meg a Az 150-es meg dízel. 150-es dízel, viszont nagyobb nyomatékkal. Igen, szerintem nem az dönt, csak a futómű. Meg mondjuk szegény Hyundai a téligumű miatt egy picit hátrányban van talán. Igen. Nagyon jó lehet. Meglátjuk. Nagyon jó lehet vele lépkedni a rázóköveket, mert hát nincs Arra való. útba. Igen. Egyáltalán. Hoppá. Hú, hát egy kanyarban négyszer-ötszörre fordul. Jaj, igen. Azért mozgolódik a jármű. Mozgolódik. Na, 53-4? Nagyon kíváncsi vagyok, könyörgöm. Az idő 55-864. Hát mi történt? Mi van itt? A hideg. A hideg lehet. Renault Captur mögé, Renault Grand Scenic 1.6 DCI elé. Az elég gyenge. Szerintem. Hát mondjuk azért egy Captur, az valószínűleg 1-2-es volt, vagy valamilyen. A valami maximum nem annál létezik. nagyobb nincs. Igen, igen. 1-2 turbó. Igen. Hát az 53-4-től elmaradt. Hát attól mondjuk 2 másodperccel, igen. Igen. Hát jó. Igazándiból meg se kell hallgatnunk, mit mond, szerintem mehetsz is. Aztán majd megkérdezem tőle. Egy klasszikus zenét mindenképp tegyél be. Lágyan ringatózós Az idő is érzés. olyan 55, tehát hogy vállalhatatlan. Pedig számítottunk volna rá, hogy az 53-4-et a target időt megpróbálod meglőni, de nem. Nem. Egyébként az a vicces, hogy szerintem nagyon jó Egész autó. jól mozog. Semmit ne kapcsoljál, mert most minden jó állásban van. Oké, rendben. Előrébb húzhatom az ülést? Igen, azt Jó. lehet. Hiába írják ki, hogy mindent kikapcsolt, ha nagyon nagy szöket csúszol, akkor beavatkozik, de ha kis, akkor engedi. Jó. Tényleg így elkezdtem, és ilyen... de ez De tényleg ilyen mozgott a klasszikus hátulja, zene. olyan jó, Igen, jó. és olyan természetesen semmilyen. Biztos, hogy ilyen nem mennék. Múltkor valamelyik adásra kérdeztétek, hogy bevásárolni, hát ez Ezzel mi? tök nyugi, nagyon egybe van. Nem nyöszörök. Semmi. Csönd, tök jó belülről. Full családi autó. Teljesen alkalmatlan ide, de De ezt az első pillanatban megmondtuk. ahogy odaálltam, és de viszont a fék felülfog, tehát hogy minden úgy működik, csak az egész ilyen... Nyilván nem ide való, de mondom, kinézetre, meg ahogy mozgott nekem, az nagyon tetszett. Teljesen rendben volt, csak lassú. Szegényként. Ja. Hát, ha tud egy kicsit gyorsítani, bár azt gondolom, hogy 2 másodpercet nem tud lefeledni. Úgy nem számíthat semmi. Igazából pont az jutott eszembe ott hátul az egyenesbe, és közben ugye volt idő mindenre, Igen. hogy hát igazán mindegy, hogy melegítjük a gumit, vagy nem. A téli guminát teljesen. Tehát, hogy nem ezen fog múlni. Az elején egy kicsit erőszakos voltam, ahogy szoktam lenni. Emiatt Azért mondtam, hogy láttam, hogy mozgolódott. Igen, és akkor megfékezgette. Olyan sejmesen megy át a rázókon is, hogy ilyen belül alig érzed. Aha. Hát mondjuk A arra való, váltás hogy, is ilyen finoman át. igen, arra való, hogy levágd a rázókat. Sokkal szebben megy, mint te, mert nem rángat annyit, hanem próbálja ilyen nagyon-nagyon szépen íveken kivinni. De tényleg így nem veszed észre, hogy gyorsult. Meg hát azt se veszed észre, hogy itt van. Egyébként dízel létére milyen csöndes. Nagyon. 55-437-es. 4 tizeddel jobb. Tehát igazániból ez megint nincs különbség, ennyit tud. Renault Twingo 1.2 mögé, Hyundai i42.0 elé. Igen, előbb ilyen Captur 1-2 turbó, meg ilyen környékén voltál, ott párat lefaragott. Hát nem tudok mit mondani. Majd ő elmondja.
Azt mondom, hogy jövő héten sokkal izgalmasabb autók lesznek, de frankon. Jó, kell ilyen is néha. Kávém kész? Igen, és majdnem felhívtunk az egyenesbe, mert tudtuk, hogy ráérsz. Igen, körülbelül. 55-4, tehát nyertél, le tudtad faragni, de hát nagyon messze vagyunk az 53-4-től. Viszont kívülről alig hallatszik, hogy tízzel. Tehát, ugye, Igen, csöndes. igen. Hát erőt nem érezni benne. Jó, persze. Nem idevaló, tudjuk, relatív, igen. De nagyon-nagyon Nem kultúráltan teljesen mozog. sejmes benne, Én nem? próbáltam ilyen nagyon finoman menni, Látszott azt is. szereti. Igen. Azt szereti, hogy kellemesen átgurul mindenen. A pulzusom 3-mal ment följebb, figyeltem. Mondom, ilyen nyugi autó. Igen, tehát ez kellemes. Ha Nem valaki tudom, a kíváncsi vagyok a budapesti Mazdához belvárosba ideges és akkor vegyen egy ilyet. Meg a múlt héten úgyis a vásárlásról beszéltünk, Jani azt mondta, ő ezzel menne. Hát egyébként Ugye? igen. Hagyjuk az NX-5-öt, mi? De egyébként mielőtt nagyon lefikázunk, próbáljuk ki, lehet, hogy az is rossz. Nyilván lehet, hogy ugyanilyen rosszat fog menni a CX-5, úgyhogy váltsunk át a CX-5-re. Ez annyira Már szemét. most sokkal Ez egy mozdulat értem, megy igen. neki, hallod? Hoppá, Hát, figyelj, látod? Mi van, kis haver? külön taktikát dolgoztatok ki. Küldjem? Jó van, Menj előre. Menjél, úgyis szeretem. Ennél se számít. Akkor kell nyerni, mikor számít. Majd a jövő héten kéne nyerni. Szépen, folyamatosan. Jövő héten kéne nyerni. Ezek szerint akkor jó, ezek is nagyon jó autók. Pont azt mondtam előbb a nézőknek, mert kicsit ilyen unalmasnak tűnik ez most, de hogy én azt gondolom, hogy a jövő héten sokkal érdekesebb autók lesznek. Jó. Na, CX-5, nekem nem tetszik jobban, mint a régi. hát nekem se, Ugye? az az igazság. Nem Azt mondja érzem Jani, az hogy áttörő alapvetően, újdonságot. azt mondta, az alapvetően jobb autó, ugye ezt már nem tudtam tesztelni annyira, de hogy így én sem érzem azt az óriás robbanást. Az előző CX-5-öst még 2012-ben csaptuk szét a ringen. Csabi több helyen is 3 keréken fordulva egy remek 53-5-35-öt futott, és tőle meglepő módon még dicsérte is a kocsit. Szabadidőautós, billegős, tűrhető. Ezt az időt Jani még egy tizeddel lejjebb faragta, így valóban elértük a korábban is említett bázisidőnket, az 53-4-et. Pedig ez ugye egy új modell, tehát ez Konkrétan nem egy, facelift, hanem ez egy új modell. autó, így van. Nem jön le. És hát nagyon kíváncsi vagyok az eladási számaira, mert ugye a régit azt imádta mindenki. Ez egy iszonyat jó Igen. kocsi. Hát azt Igen. ugye Adrival tesztelte is Jani, és van. ugye abban maradtak, hogy a régiből ebből átülni, hát az olyan határesetes. Igen, az Most nem- ha valaki újat venne, persze annak ez jó, de Igen. Nem, de kíváncsi vagyok, hogy tudja tartani magát annyira, mert hogy a régi nagyon-nagyon hát és menő volt. mellette ugye jön föl a konkurencia. Elindult egyébként Ja, közben, csak ja, igen. szólok. Ja, közben elindult. és rögtön megcsúszott neki, úgyhogy a második kanyarban más szituáció volt. A hangélmény az felejthető, vagy csak én nem hallom. Nem. Nekem se jó a fülem, de én sem. De egyébként úgy mozog. Én azt mondanám, hogy 55. Hát az elődje tudott 53-4-et. Nem, jobban megy, mint az egyenesben, sokkal gyorsabb, Igen. mint a 20. Figyelj, tök jól mozog át a rázókon, olyan keményebbnek. Hoppá! Fél útban volt a bóla, vagy mi? Igen, ott bele kellett nyitni egy picit. Jánosom, emeli a kerekét hátuldig. Simán! 3 keréken, more! Hát mi lett veled? Egy gyorsabbnak. Gyorsan. Na? Úgy vágyok. 53-6-15. 2 tized. Meg kell hozni azt a 2 tizedet. Úgy nagyon-nagyon. 118D mögé és Hyundai Santa Fe elé. Az a 2 tized kell. És akkor az előző generációs CX-5 53-4 volt? Igen, az egy kicsit jobbat ment 2 tizeddel. Meg kell véned a mundérbecsületét, sajnos azt kell mondanom. Mehetsz is rögtön, Jó, mert ezen jó, nagyon nincs meleg mit a gumi, kommunikálni. Amíg meleg, addig menjél. Most már akár elérte az 5 fokot is. Igen. Hajrá! Nagyon parázs. Élvezted? Nagyon, minden pillanatát. Kapcsoltam sportmódot is, de ugye ha ide behúzod, akkor szekin van, és akkor neked kell. Jó. Jó?
Itt meg nem lehet teljesen kikapcsolni, de az is hagyja kicsit mozogni magát. Jó. 53-6. Meg volt az idő? 53-6 Jánosom, tehát hogy még 2 tized, azt beszéltük Csabival, hogy azt a 2 tizedet megpróbálja lefaragni. Meg is lesz. Mert hogy az előző CX-5 ment annyit, tehát hogy legalább azért védjük már meg a Mundért, hogy az új jobbat tud. Jobban is nézett ki, 3 keréken fordultál 2-3 kanyarba, viszont láttuk, hogy ezért kellett belejavítgatni párszor. Igen, mert egyébként mindent állítgattam menet közben. Rákapcsoltam ugye a sportmódba, de aztán rájöttem, hogy manuális módban jobb, csak viszont az nem vált fel, tehát hogy nem olyan, mint másnak az automatája, hogyha eléri, akkor feljebb vált egyet, azt ugye bele is torpant egyet, tehát egy darabig egyesbe ment tiltáson, és akkor elkezdtem, és utána meg nem váltogatott vissza. Tehát, hogy megérkeztem, vissza akartam gongolni, de ő úgy gondolt, hogy ez most ő nem forogna ennyit, hogy csak így tudtam visszaváltani, úgyhogy fél kézzel így nézegettem, közben láttam, hogy villog az ESP, mert azt se lehet teljesen kikapcsolni. Úgyhogy el voltam így vele. Szituáció. De egyébként tök erős, meg jól megy. És pont ugye ebbe a 2,5 literesben most az a különlegesség, hogy egy lóerővel erősebb, mint a régi, viszont henger lekapcsolásos, tehát kis teherésnél ugye lekapcsol 2 henger. Na hát ez most itt nem jön ki, de... Nyilván, de az utcán önöknek kijön. De egyébként egész kellemes. És pont azt néztük, hogy hangja nincs, tehát itt Csabi rám szólt, hogy amúgy elindult, de utána, amikor néztük, olyan lendületesen halad. Az elindulás. Ja, meg így beleül. De hogy olyan úgy mozog, tehát hogy úgy halad. Meg a rázókövekről sokkal keményebben jön vissza, mint a Tucsonról. Igen. Tehát szerintem erősebb, jobb a futóműve, sportosabb. Igen. Sportosabb, jó van. A Tucsonnak azt a kiegyensúlyozottságát, ott is emelgette a hátsó kereket most is. Ez úszta a sav. Szépen így billeg a hátsó kerék nélkül megemeli. Tök jó kigyorsul a kanyar közepétől már. Ez jó idő lesz szerintem. Ez jó idő lesz. Vagy hát nyilvánvalóan jó. Nézd már nincs türelme elmenni a végén. De semmi unja már, persze, visszafordul korán. Idő 53-208. Megvan. 2 tizedért érdemes megvenni. BMW X118D mögé, Volkswagen e-Golf elé, és mindjárt elüti őket. generációs CX-5-öst. Igen. E-Golf. Emlékszel? Az e-Golf a szabadidőautókhoz hasonlóan csak gumihangokat volt képes kiadni magából, és miután nem volt semmi motorhangja, az élvezeti értéke is elég alacsony volt. Kívülről nagyon jó volt a hangja, ahogy daráltad a gumit, meg utána volt valami illat is, az vagy fék, vagy gumi. Nem nagyon fékeztem. Végül Csabi 53-291-et tudott teljesíteni, de ezzel még mindig elmaradt például egy 2 literes dízel X1-es BMW mögött. Nem volt rossz menni, de hát azért talán ha 3-mal följebb ment a pulzusom, akkor sokat mondok. Gratulálunk, mert megvan. Megvan? 53-208, tehát egy 2 tizeddel meg tudta csavarni, és egyébként az e-Golf környékén van még, tehát hogy azzal van egy szinten. Ugyanúgy csöndes volt, ugyanúgy emelgette, néha neked még úszkált is, úgyhogy kívülről nem nézett ki rosszul. Nem, az az igazság, szerintem egy picit élvezhetőbben vezethető, mint a Hyundai. Futóműves, sportosabb, azt beszéltük. Igen. A gumikban is van különbség, azt ne felejtsük el. Erősebb is azért érezhetően, szerintem. Jobban adta le a teljesítményt. Igen. Tehát azért egy picit kellemesebb volt vele menni. Volt, hogy kigyorsításon kicsit el kellett engednem, hogy ne tolja az orrát. Tehát, Úgyhogy hát figyelj, akkor 2 tizeddel jobb, mint az elődje. És konklúzióként, ha választani kéne, nyilván nem ebből kiindul, melyiket választanánk, hogy azért adjunk is valami infót a nézőknek. Ez alapján? Ez alapján, de mondjuk nem ide. Nyugodtan ki kell mondani egy márkát. A Mazdát. Én ezt? Nekem formára jobban tetszik, igen. Soha ne hozzatok versenypályára SUV-kat, mi majd fogunk azért a biztonság kedvéért, meg még ennél szörnyetegebb autókat is. Ennyi volt már a műsor, de ha tetszett, és vissza akarjátok nézni, akkor a Facebookon és a YouTube-on megtaláltak bennünket, lájkoljatok, kövessetek, köszönjük, hogy itt voltatok, sziasztok!
Támogatónk a Model és Hobby, a Model Autóbázis. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Készen állsz? Automobil és tuning show, múlt, jelen és jövő autócsodái egy helyen. Belépőddel egy Audi TT-t is nyerhetsz. Március 23-25 között Budapesten a Hung Expon, amts.hu.